Még egyszer. Gyere. Ugrás. Megugrott. Miért tetted? Még egyszer. Birkozz meg a kicsit. Na gyere, birkózzunk. De nem így gondoltam, a birkózás, nem birkózok én is téged. Na szabadulj ki. Na? De ne szígyám, te kislány. Nem lány vagy, küzdjél. Johnny, küzdjél bár. Nem adok. Nem adok. Kislány vagy, Bibi. Te meg kislány vagy. Nem. De Ugye fiú vagyok. Még fiú vagy. fiú vagy, akkor küzdjél. Milyen kislány vagy? Na látod, hogy kislány vagy, mert sírsz? Nem. Nem? Akkor gyerünk. Idegesítenek akkor is.